Képzelj el egy nehéz teherautót, amint egy hosszú lejtőn ereszkedik lefelé, teljesen megrakva, több 10 tonnányi tömeggel, amely saját súlyánál fogva előre nyomja. Nincs égett fék szaga, füstölgő kerekek vagy kétségbeesett manőverek. A jármű irányítottan, stabilan halad lefelé, mintha a gravitáció kordában lenne tartva. Most gondolj erre őszintén, hogyan lehet egy ilyen tömeget lefékezni anélkül, hogy elveszítenénk az irányítást? Milyen rendszer teszi lehetővé egy ekkora tömeg uralását anélkül, hogy kizárólag a fékpedálra támaszkodnánk? Lehet, hogy még soha nem hallottál a motorfékről, lehet, hogy használtad anélkül, hogy pontosan tudtad volna, mi történik, vagy talán csak egy-egy útközbeni beszélgetésből ismerős. De ha valaki most azonnal megkérdezné, hogyan működik valójában, miért olyan fontos egy teherautóban, sőt azt is, miért marad egy személyautóban szinte észrevétlen, a válasz nem lenne ilyen egyszerű. És itt van a lényeg, mert ez nem egy jelentéktelen technikai részlet. Ez az egyik oka annak, hogy egy teherautó létezhet és biztonságosan dolgozhat. Egy nehéz teherautó nem csupán nagyobb egy személyautónál, még üresen is többszörös tömeggel rendelkezik, és ehhez hozzáadódik a rakomány, a lejtők, a végtelennek tűnő kilométerek és a folyamatosan változó munkakörülmények. Mindezek miatt a fékezés már nem egy egyszeri művelet, hanem egy állandó problémává válik, amelyet órákon át kell kezelni, és mégis ezek a járművek nap mint nap képesek erre, irányítottan és stabilan, mintha ez lenne a világ legtermészetesebb dolga. A kérdés tehát nem csupán az, hogy mi az a motorfék, hanem hogy miért nélkülözhetetlen a teherautókban, milyen valós problémát old meg, és mi történne, ha a legmegterhelőbb helyzetekben nem állna rendelkezésre. És mielőtt a fékekről, a motorokról vagy a technikáról beszélnénk, van egy elkerülhetetlen kérdés, amelyre először választ kell adnunk. Ha egy teherautó már rakomány nélkül is rendkívül nehéz, pontosan honnan származik ez a súly, és miért számít minden egyes megtett kilométeren? Amikor egy teherautó súlyáról beszélünk, nem csupán a szállított rakományról van szó, már azelőtt is hatalmas tömeget képvisel, hogy akár egyetlen dobozt is felpakolnánk rá, és üresen egy vontató egység tömege könnyedén elérheti a 7 és 9 tonna közötti értéket. Ha ehhez még egy fél pótkocsit is hozzáadunk, még akkor is, ha teljesen üres, a szám tovább növekszik, és amikor a rakomány is belép a képbe, az össztömeg könnyedén meghaladhatja a 40 tonnát, sőt, speciális konfigurációkban ennél is többet. Ez a súly nem véletlenül vagy túlzott luxusból adódik, minden egyes tonnának megvan a maga oka, mert egy teherautó alváza nem egyszerű fémváz, mint egy személyautóé, hanem úgy van tervezve, hogy több százezer kilométeren keresztül folyamatos terheléseket viseljen el. Terhelés alatt vibrációkat, csavarodásokat és igénybevételeket elnyelve, amelyeket egy könnyű jármű soha nem tapasztalna meg, a teherautónak sokkal ellenállóbb szerkezetre van szüksége, vastagabb acélra, robusztusabb szelvényekre, és minden úgy van kialakítva, hogy ne fáradjon el könnyen. Ez növeli a tömeget, de a tartóságot is. Ehhez társul a motor, amely egy másik kulcsfontosságú tényező. Egy teherautó nem szeszélyből kap nagy motort, szüksége van hengerűrtartalomra, nyomatékra és ellenálló képességre, mert ezek a motorok arra vannak tervezve, hogy órákon át magas terhelés mellett dolgozzanak, súlyt mozgassanak egyik pontból a másikba, hosszú távolságokat tegyenek meg megállás nélkül, nem pedig rövid gyorsításokra. Ez a vasblokk a túlméretezett hűtőrendszerekkel, hatalmas hűtőkkel és segédkörökkel együtt jelentős tömeget képvisel, és ugyanez igaz az erőátvitelre is, amely nem egy egyszerű, kompakt váltó, hanem olyan fogaskerék rendszer, amely óriási erőket képes elviselni törés nélkül. Ezután következnek azok a rendszerek, amelyek lehetővé teszik, hogy a teherautó több legyen, mint egy mozgó gép, megerősített felfüggesztés, nagyméretű tengelyek és olyan fékek, amelyek újra és újra képesek tonnákat megállítani. Ehhez járulnak még a pneumatikus rendszerek, amelyek a fékeket és a tengelykapcsolót működtetik,
Ezek az elemek szintén tömeget adnak hozzá, de kritikus funkciót látnak el. Eltávolításuk nem tenné biztonságosan könnyebbé a teherautót, hanem gyakorlatilag használhatatlanná tenné. Ahhoz, hogy jobban megértsük, miért nem túlzás ez a súly, hanem szükségszerűség, elég megnézni a szemléletbeli különbséget egy teherautó és egy személyautó között. Míg az utóbbit viszonylag könnyűnek, agilisnak és hatékonynak tervezik rövid vagy közepes távokra, olyan alkatrészekkel, amelyek a tömeg, a költség és a teljesítmény közötti egyensúlyt keresik, addig egy teherautót elsősorban az ellenálló képességre terveznek. Minden mérnöki döntés a tartósságot és a munkaképességet helyezi előtérbe a könnyűség rovására, és ennek eredménye egy olyan jármű, amely még rakomány nélkül is olyan kihívásokkal néz szembe, amelyekkel egy személyautó soha nem találkozna. És itt jelenik meg az igazi probléma. Az a rengeteg tömeg, az a szerkezeti és funkcionális súly nem tűnik el, amikor a teherautó megindul. Mindig jelen van, tol, energiát halmoz fel, különösen akkor, amikor az út már nem sík, mert egy hosszú lejtőn ez a súly állandó erővé válik, amely tovább akar haladni, függetlenül attól, mennyire modern a teherautó, vagy mennyire új, a fizika nem alkuszik. Ez az a pont, ahol sokan ugyanazt a kérdést teszik fel, ha egy teherautó önmagában is ilyen nehéz, és minden lejtő potenciális fenyegetéssé alakítja ezt a súlyt, vajon a hagyományos fékek képesek-e egyedül kilométereken át hiba nélkül mindent kontroll alatt tartani? Amikor egy nehéz teherautó fékezéséről beszélünk, gyakran ugyanarra a mozdulatra gondolunk, mint egy személyautónál, lenyomni a pedált és bízni abban, hogy minden megáll, de egy ekkora jármű esetében ez a mozdulat sokkal nagyobb problémát rejt magában, mert a hagyományos fékek mindig ugyanazon az elven működnek, a mozgási energia hővé alakításán súrlódás révén. Egy személyautóban ez az átalakulás néhány másodperc alatt megy végbe, majd a rendszernek van ideje lehűlni, míg egy teherautóban, különösen bizonyos körülmények között ez a szünet egyszerűen nem létezik. Minden alkalommal, amikor egy teherautó fékez, a tömegében felhalmozott energia nem tűnik el, hanem hővé alakul a határig terhelt tárcsákban vagy dobokban, és minél nagyobb a tömeg, annál nagyobb energiát kell elvezetni. Ahogy már láttuk, egy teherautó nem csak akkor nehéz, amikor meg van rakva, még üresen is hatalmas mennyiségű tömeget hordoz, amelyet nem lehet figyelmen kívül hagyni, és sík terepen ez az erőfeszítés kezelhető lehet. De az igazi probléma akkor jelenik meg, amikor a gravitáció is belép az egyenletbe. Egy hosszú lejtőn a teherautó természetes módon folyamatosan gyorsulni akar. A tömeg állandóan lefelé nyomja, és arra kényszeríti a fékrendszert, hogy megszakítás nélkül dolgozzon. Nem egy pillanatnyi fékezésről van szó, hanem perceken át tartó folyamatos súrlódásról, és minden egyes másodperccel a hő felhalmozódik, az anyagok kitágulnak, a felületek veszítenek hatékonyságukból, és a rendszer elkezd kikerülni az ideális működési tartományából. Ez a jelenség eleinte általában nem hirtelen és nem is nyilvánvaló. A fékek nem egyik pillanatról a másikra mondják fel a szolgálatot, hanem elfáradnak. A pedál reakciója pontatlanabbá válik, a féktávolság megnő, és a vezetőnek nagyobb nyomást kell kifejtenie ugyanazon eredmény eléréséhez. Kívülről minden normálisnak tűnik, de belül a rendszer olyan fizikai határok ellen küzd, amelyekkel nem lehet alkudozni. És ami a legveszélyesebb, hogy ez a hatékonyságvesztés észrevétlen maradhat egészen addig, amíg már túl késő nem lesz. Egy személyautóban a helyzet más, a tömeg kisebb, a lejtők általában rövidebbek, és mindig van lehetőség elengedni a féket, gurulni hagyni a járművet, és időt adni a rendszernek a lehűlésre. Egy nehéz teherautóban ezzel szemben ez a mozgástér nem létezik. A lejtő folytatódik, a rakomány tol, és a vezetőnek folyamatosan kontroll alatt kell tartania a sebességet, valódi szünetek nélkül, és ebben a helyzetben a hibázási lehetőség drasztikusan csökken. Képzeljünk el egy hosszú lejtőt egy hegyvidéki úton. A teherautó meg van rakva, az időjárás stabil, és a sebesség a megengedett határokon belül van. Nincsenek hirtelen manőverek vagy vészhelyzetek.
Ennek ellenére pusztán a sebesség fenntartása is azt igényli, hogy a fékek megállás nélkül dolgozzanak. Minden kanyar, minden korrekció, minden apró igazítás hőt termel, és ennek a hőnek nincs elegendő ideje eloszlani. Itt jelenik meg a rendszer határa. A hagyományos fékek, bármennyire robusztusak is legyenek, nem arra lettek tervezve, hogy egy nehéz teherautó teljes energiáját kilométereken át folyamatosan elnyeljék. Ez nem minőségi vagy karbantartási probléma, hanem az alapvető fizika kérdése. Az energia hővé alakítása működik, de csak egy bizonyos pontig, és amikor ezt a határt túllépik, a rendszer elkezd engedni. Ezért van az, hogy a nehéz szállítás világában kizárólag a szolgálati fékre hagyatkozni nem biztonságos megoldás. És nem azért, mert rossz rendszer lenne, hanem mert olyan feladatot várnánk el tőle, amelyre nem tervezték. A teherautónak szüksége van egy módra, amellyel csökkentheti a sebességét anélkül, hogy az egész terhelést a fékekre hárítaná. Egy módra, amellyel kontrollálni tudja a mozgást anélkül, hogy folyamatosan hőt termelne. És ha a valódi probléma az, hogy a fékezés hőfelhalmozódással jár, ha ez a hő az a határ, amelyet kockázat nélkül nem lehet átlépni, akkor a következő kérdés adódik. Hogyan képes egy nehéz teherautó hosszú lejtőkön csökkenteni a sebességét anélkül, hogy a súrlódásra támaszkodna, és anélkül, hogy a fékeit a kimerülés határára sodorná? Eddig beszéltünk tömegről, tehetetlenségről, hőről és fizikai határokról. Beszéltünk arról, mi történik, amikor egy nehéz teherautó kilométereken át ereszkedik lefelé. És arról, hogy a hagyományos fékek, bármennyire erősek is, nem arra lettek kitalálva, hogy folyamatosan következmények nélkül nyeljék el az energiát. És ezen a ponton elkerülhetetlenül felmerül egy kérdés. Ha a pusztán súrlódással történő fékezés nem elég, milyen más lehetőség létezik? Itt lép be a képbe a motorfék. A motorfék nem egy extra fék a klasszikus értelemben, és nem is egy mágikus rásegítés, amely egyszerűen hozzáadódik a pedálhoz, hanem egy másik módja annak, hogy megértsük a problémát. Míg a kerékfékek a mozgási energiát súrlódás révén hővé alakítják, addig a motorfék magát a teherautó motorját használja fel arra, hogy ellenállást hozzon létre az előrehaladással szemben. Így szabályozott módon csökkenti a sebességet és leveszi az erőfeszítés jelentős részét, amely egyébként kizárólag a hagyományos fékekre hárulna, anélkül, hogy önmagában megállítaná a járművet. Egyszerűen fogalmazva, a motor, amely normál esetben arra szolgál, hogy tonnákat toljon előre, arra is használható, hogy ellenálljon ennek a mozgásnak. Egy nehéz teherautó esetében pedig ez a képesség nem luxus, hanem működési szükséglet. A motorfék létezésének oka közvetlenül összefügg a nehéz szállítás fejlődésével. Az idő múlásával a teherautók egyre nagyobbak és erősebbek lettek, nőtt a tömegük és a teherbírásuk, de az utak nem váltak laposabbá vagy rövidebbé. Megjelentek a hegyi útvonalak, a hosszú lejtők, az egyre inkább a jogszabályi határhoz közelítő rakományok és azok a munkanapok, ahol a jármű folyamatos kontrollja kritikus fontosságúvá vált. Ebben a környezetben kizárólag súrlódásos fékekre hagyatkozni szó szerint a fizika ellen játszani jelentette. A motorfék erre a szerkezeti problémára adott válaszként jelent meg. Nem azért, hogy kiváltsa a hagyományos fékeket, hanem hogy együtt dolgozzon velük. Elsődleges feladata nem az, hogy hirtelen megállítsa a teherautót, hanem hogy hosszú időn keresztül kontroll alatt tartsa a sebességet, különösen olyan helyzetekben, ahol a folyamatos fékezés túlmelegedést, hatásfok csökkenést és idő előtti kopást okozna. Itt fontos egy kulcsfontosságú különbséget megjelölni. Súrlódással fékezni azt jelenti, hogy a mozgási energiát hővé alakítjuk a tárcsákban vagy dobokban. Ezzel szemben motorfékkel lassítani azt jelenti, hogy magának a mechanikus rendszernek a belső ellenállásait használjuk fel arra, hogy az energia egy részét elnyeljük, mielőtt az eljutna a kerekekhez. Két eltérő filozófiáról van szó,
eltérő helyzetekre tervezve. Az egyik alkalmi, intenzív és időben korlátozott. A másik fokozatos, tartós és kilométereken át tartó használatra készült. Ezért a motorfék nem vészhelyzeti rendszer, és nem is arra szolgál, hogy teljesen megállítsa a járművet. Nem kizárólag szélsőséges lejtőkön használatos eszköz. A nehéz szállítás valós gyakorlatában folyamatosan alkalmazzák a sebesség stabilizálására, a hirtelen változások csökkentésére, az üzemi fékek védelmére és arra, hogy a vezetőnek nagyobb kontrollt biztosítson. Ez egy energiamenedzsment eszköz, nem pedig egy egyszerű kiegészítő fék. Az is fontos, hogy megértsük, mi a motorfék, hogy elkerüljük a gyakori félreértéseket. Nem működik önállóan, nem hoz döntéseket a vezető helyett, technikát és előrelátást igényel, továbbra is együtt dolgozik a fékpedállal, és a hatása nem mágikus. A visszatartás mögött egy nagyon konkrét mechanikai elv áll, amely a motor belsejében zajlik, távol a kerekektől. És itt jelenik meg az igazi kérdés. Ha egy teherautó motorját arra tervezték, hogy ellenőrzött robbanásokat alakítson előre irányuló mozgássá, hogyan képes ugyanez a rendszer fékező erővé válni? Mi történik valójában a motoron belül, amikor a vezető aktiválja a motorféket, és a teherautó elkezd ellenállni annak, hogy tovább gyorsuljon lefelé? Amikor a motorfék aktiválódik, a teherautó nem fékez a szó hagyományos értelmében, nincsenek fékbetétek, amelyek a tárcsákhoz szorulnak, és nincsenek fékpofák, amelyek a dobokat nyomják. Ami történik, az sokkal finomabb és ugyanakkor mélyebb. Maga a motor változtatja meg belső működését, és a tolóerő forrásából szabályozott ellenállás forrásává válik. Minden belül zajlik, egy olyan térben, amelyet a vezető nem lát, de amely teljes mértékben meghatározza, mit érez a jármű az úton. Egy nehéz dízelmotorban a mozgás az égésből származik, amely lefelé nyomja a dugattyúkat, ez az erő a főtengelyre, onnan pedig a hajtásláncra és a kerekekre tevődik át. Amikor a motorfék működésbe lép, ez a ciklus megváltozik. A motor tovább forog, mert a teherautó halad tovább, de már nem kapja ugyanúgy az üzemanyagot, és nem adja le az energiát úgy, ahogyan normál esetben tenné, és a teljesítmény előállítása helyett elkezdi elnyelni azt. A kulcspont a hengerekben lévő levegő összenyomásában rejlik. Egy teherautó motorja minden fordulatnál hatalmas mennyiségű levegőt mozgat meg, és amikor a motorfék működésbe lép, ezt a levegőt nagyobb ellenállással sűríti össze, de ez az energia nem tér vissza a rendszerbe hasznos tolóerőként, hanem eloszlik. A motor funkcionálisan egy nehezen forgatható szivattyúvá alakul, és ez a forgatási nehézség közvetlenül olyan erővé válik, amely ellenáll a jármű előrehaladásának. Ez magyarázza meg, miért olyan hatékony a motorfék állandó sebességnél és hosszú lejtőkön. A teherautónak nincs szüksége arra, hogy valaki a kerekeknél vegye el a sebességet, arra van szüksége, hogy valami megakadályozza a további gyorsulást, és pontosan ezt teszi a motor, amikor arra kényszerítik, hogy a saját mozgásával szemben dolgozzon. Képzeljünk el egy valós helyzetet az úton. Egy nehéz teherautó, teljesen megrakva, elkezd leereszkedni egy hosszú és egyenletes lejtőn. Nem egy extrém lejtőről van szó, de elég hosszú ahhoz, hogy a gravitáció elvégezze a dolgát. Motorfék nélkül a tömeg elkezd tolni, a vezető finoman rálép a fékre, elengedi, újra rálép, a rendszer reagál, de minden egyes fékezés hőt termel, kopást okoz, és folyamatosan azt az érzést kelti, mintha a sebességet üldözné, mert a teherautó mindig gyorsabban akar menni a kívánatosnál. Most gondoljuk végig ugyanezt a helyzetet bekapcsolt motorfékkel. A vezető kiválasztja a megfelelő fokozatot, elveszi a gázt, és hagyja, hogy a rendszer dolgozzon. Ettől kezdve a motor ellenállni kezd a forgásnak, és a teherautó fékezve, stabilan ereszkedik lefelé, folyamatos korrekciók nélkül, rángatás és sürgető érzés nélkül, mert a sebesség, a tömeg,
a lejtő és a motor belső ellenállása közötti egyensúlynak köszönhetően fennmarad, amely már kialakult. Egy másik példa a lassú és kontrollált megközelítéseknél jelenik meg. Hegyi területeken, szűk kanyarokban vagy olyan szakaszokon, ahol a lejtés folyamatosan változik, a motorfék lehetővé teszi a sebesség olyan pontosságú beállítását, amely csak a hagyományos fék használatával lehetetlen lenne. Ebben a helyzetben a vezető nem késve reagál, hanem előre gondolkodik, és a motor már a mozgással szemben dolgozik, mielőtt a helyzet megkövetelné. Fontos megérteni, hogy a motorfék nem mágikusan és nem automatikusan működik. Hatékonysága a motor fordulatszámától, a kiválasztott fokozattól és a jármű teljes terhelésétől függ. Alacsony fordulatszámon az ellenállás korlátozott, magasabb fordulatszámon azonban a hatás érezhetően erősebbé válik. Ezért a használata szorosan összefügg a hajtáslánc helyes kezelésével. Nem csupán az aktiválásról van szó, hanem arról, hogy azt a megfelelő környezetben tegyük meg. Érdemes még valamit tisztázni. Bár kívülről egyszerű rendszernek tűnhet, nem minden motorfék működik pontosan ugyanúgy, és nem mindegyik kínál azonos visszatartó képességet. Vannak különbségek a kialakításban, a konfigurációban és abban, ahogyan a jármű elektronikájával integrálódnak, de minden változat ugyanazt az alapelvet osztja. Magát a motort használni a mozgás szabályozásának eszközeként. Ebből kiindulva érdemes egy lépéssel tovább menni. A motorfék lehetővé teszi a sebesség szabályozását a fékek kopása nélkül, stabilitást nyújt hosszú lejtőkön, és a motort csendes szövetségessé teszi a puszta erőforrás helyett. Mindezek fényében felmerül egy kulcskérdés a rendszer teljes megértéséhez. Mik a valódi, konkrét előnyei, és milyen helyzetekben válhat korláttá az előny helyett? A motorféket gyakran szinte tökéletes megoldásként mutatják be, egy eszközként, amely mintha mindig a vezető oldalán állna. A valós úton azonban, valós tömeggel és változó körülmények között az igazi értéke akkor mutatkozik meg, amikor úgy értjük meg, amilyen valójában. Egy erőteljes segítség, amely akkor működik a legjobban, ha megfontoltan használják, nem az üzemi fék kiváltására, és nem minden helyzet önálló megoldására, hanem arra, hogy a rendszer többi részével együtt dolgozzon, és akkor tehermentesítse azt, amikor arra a legnagyobb szükség van. Hosszú és egyenletes lejtőkön, különösen megrakott teherautóval, árut, anyagokat vagy élelmiszert szállítva, amikor több 10 tonnatól hátulról a motorfék kulcsfontosságú elemmé válik, mert lehetővé teszi a sebesség szabályozását anélkül, hogy folyamatosan igénybe venné a hagyományos fékeket, és megakadályozza azok túlmelegedését és hatásfokuk csökkenését. Itt mutatkozik meg igazán a különbség. Nem az erős fékezésről van szó, hanem az állandó, kiszámítható és biztonságos lassításról, amit egyetlen üzemi fék sem képes következmények nélkül korlátlan ideig biztosítani. Egy másik valós előny az egész szerelvény stabilitásában jelenik meg. Mivel a lassítás a motoron és a hajtásláncon keresztül történik, az egyenletesebb és kevésbé hirtelen, ami segít megőrizni a pótkocsi feletti kontrollt, csökkenti a kilengéseket és a teherautót kezelhetőbbé teszi olyan helyzetekben, ahol egy hagyományos fékezés felboríthatná az egyensúlyt. Hegyi utakon vagy hosszú távú szakaszokon ez a különbség nem csak a mechanikában érezhető, hanem a vezető fáradtságában is, mert egy stabilabb jármű kevesebb korrekciót, kevesebb feszültséget és kevesebb tartós erőkifejtést igényel a kormánynál. Ugyanakkor ugyanaz a rendszer, amely kontrollt ad, hátránnyá is válhat, ha a határait nem értve használják, mert alacsony tapadású felületeken, például erős esőben, jégen vagy havon, a motor felől érkező túlzott lassítás tapadásvesztést okozhat, különösen akkor, amikor a hajtott kerekek arra kényszerülnek, hogy gyorsabban csökkentsék a sebességüket, mint amit az aszfalt megenged.
Ezekben a helyzetekben az irányítás törékenyebbé válik, és a motorfék nem tűnik el eszközként, de sokkal körültekintőbb adagolást igényel, érzékenyen és előrelátással alkalmazva, hogy ne veszélyeztesse a szerelvény stabilitását. Azonban léteznek téves elvárások is. Egyes vezetők úgy bíznak a motorfékben, mintha az azonnali megállásra szolgáló rendszer lenne, holott valójában a feladata a sebesség kezelése, nem pedig a teherautó néhány méteren belüli megállítása. Az a gondolat, hogy teljes mértékben helyettesítheti az üzemi féket, számítási hibákhoz vezet, különösen váratlan helyzetekben, mint például álló forgalom, szűk kanyarok vagy rövid, de meredek lejtők esetén. A motorfék nem improvizál, pontosan arra reagál, amit kérnek tőle, és ez lehet előny vagy hátrány is. A helytelen használat általában akkor jelenik meg, amikor agresszívan vagy a kontextust figyelmen kívül hagyva alkalmazzák. Túl nagy intenzitással aktiválni anélkül, hogy figyelembe vennék a teherautó valós súlyát, a lejtő meredekségét vagy az út állapotát, több feszültséget okozhat, mint amennyi megkönnyebbülést hoz. A rendszer védelme helyett arra kényszerítik, hogy az ideális tartományán kívül dolgozzon. Itt döbbennek rá sokan, hogy nem az eszköz a probléma, hanem az, ahogyan használják. Mindez egy dolgot világossá tesz. A motorfék önmagában nem jó vagy rossz. Akkor hatékony, ha tudatos vezetésbe integrálják, és akkor válik kockázattá, amikor automatikus megoldásként kezelik. Két azonos teherautó, ugyanazzal a rendszerrel és ugyanazzal a rakománnyal teljesen eltérően viselkedhet attól függően, hogyan születnek a döntések a volán mögött. És ha a különbség nem csak a mechanikában vagy a mérnöki megoldásokban rejlik, hanem abban is, hogyan és mikor használják ezt az eszközt, akkor egy újabb kérdés merül fel. Amikor a motorfék már nem pusztán egy egyszerű rendszer, hanem a megítélésen, a tapasztalaton és az út olvasásán múlik, akkor mi határozza meg valójában a jó teherautó vezetőt? Eddig a motorfékről, mint rendszerről, mint fizikai elvről és mint mechanikus eszközről beszéltünk. De a valós forgalomban a motorfék nem működik egyedül. Nem hoz döntéseket, nem értelmezi a környezetet, és nem javítja ki önmagától a hibákat. Mindezt az a személy teszi, aki a volán mögött ül. Két azonos teherautó, azonos rakománnyal és azonos fékrendszerrel teljesen eltérő módon haladhat le egy hosszú lejtőn. A különbség nem a vasban van, hanem a megítélésben. Egy tapasztalt vezető nem reagál az útra, hanem megelőlegezi azt. Mielőtt a lejtő meredekké válna, már kiválasztotta a megfelelő fokozatot. Mielőtt a teherautó gyorsulni kezdene, a motorfék már fokozatosan dolgozik. Nem várja meg, hogy a súly erőszakosan tolja előre, és nem bízik abban, hogy az üzemi fék mindent megold. A motorféket állandó, csendes, szinte láthatatlan eszközként használja, amely kilométereken át stabilan tartja az egész szerelvényt anélkül, hogy a rendszert a szükségesnél jobban terhelné. Az úton ez konkrét döntésekben nyilvánul meg. Egy hosszú lejtőn, teljes terheléssel a tapasztalt vezető a motor fordulatszámát biztonságos tartományban tartja, a motorféket enyhe üzemi fékezésekkel kombinálja, és elkerüli azokat a hirtelen változtatásokat, amelyek felboríthatnák a teherautó egyensúlyát. Egymást követő kanyarokban már a belépés előtt lassít, nem a manőver közben. Nedves aszfalton vagy változó tapadású felületeken a finomságot helyezi előtérbe az erővel szemben. A motorféket nem a kontroll kikényszerítésére használja, hanem annak fenntartására. Ugyanez a rendszer azonban helytelen használat esetén komoly problémává válhat. A motorfék hirtelen aktiválása nem megfelelő fokozatban vagy alacsony tapadású körülmények között hirtelen tapadásvesztést okozhat. Meredek lejtőkön a motorfékbe vetett vakbizalom a rakomány valós súlyának figyelembevétele nélkül hamis biztonságérzethez vezethet. A teherautó kontrolláltnak tűnik egészen addig, amíg már nem az, és amikor ez bekövetkezik, a korrekciós lehetőség minimális. Vannak olyan helyzetek, ahol a helytelen használat gyorsan eszkalálódhat. Hosszú lejtő jégen vagy havon, túlzott visszakapcsolás rossz időpontban, a rendszer hirtelen aktiválása.
A szerelvény instabilá válhat, a hajtott tengely elveszítheti a tapadást, és a teherautó kiszámíthatatlanul kezdhet viselkedni. Nem azért, mert a motorfék veszélyes, hanem mert megítélés nélkül, a környezet olvasása nélkül és a jármű, valamint az út fizikai korlátainak tiszteletben tartása nélkül használták. Ezért miután bemutattuk ezeket a szélsőségeket, fontos visszatérni a középponthoz. A motorfék nem ellenség, éppen ellenkezőleg helyes használat mellett a vezető egyik legnagyobb szövetségese. Csökkenti az üzemi fékek kopását, javítja a stabilitást hosszantartó lejtőkön, és lehetővé teszi a teherautó irányításának fenntartását órákon át tartó, megterhelő munkavégzés során. A probléma soha nem az eszköz, hanem az az elvárás, hogy az eszköz végezze el azt a munkát, amely az emberi tapasztalathoz tartozik. Az igazi különbséget a felhalmozott tanulás jelenti. Megtanulni hallgatni a motort, érezni, hogyan reagál a rakomány, és értelmezni a terepet még azelőtt, hogy kihívássá válna. Ez a tapasztalat nem a gyárból érkezik, és nem egy kapcsolóval aktiválható. Kilométerekkel épül fel, kijavított hibákkal és a gép iránti tisztelettel. A motorfék annak kezében, aki érti a funkcióját és a határait, a vezető természetes meghosszabbításává válik. Amikor így használják, megszűnik pusztán technikai rendszer lenni, és az intelligens vezetés részévé válik. Nem automatikus megoldásként, hanem olyan eszközként, amely felerősíti annak az ítélőképességét, aki tudja, mikor kell igénybe venni, és mikor kell hagyni, hogy csendben dolgozzon. Amikor most egy nehéz teherautót látsz egy hosszú lejtőn lefelé haladni, már nem csupán egy nagy, lassan mozgó járművet látsz. Egy folyamatos egyensúlyt látsz a súly, a gravitáció, a mechanika és az emberi megítélés között. Ami korábban automatikusnak vagy akár jelentéktelennek tűnhetett, ma egy precíz koreográfiaként tárul fel, ahol minden döntés számít. És ez a szemléletváltás valójában ennek az útnak az igazi lezárása. Kezdetben a motorfék csak egy újabb technikai részletnek tűnhetett, egy további rendszernek a sok közül. De az út során megértettük, hogy nem a fékezés kedvéért való fékezésről van szó, és nem is a hagyományos pedál helyettesítéséről. Arról van szó, hogy kilométereken át kezeljünk egy hatalmas erőt, hogy együtt haladjunk a teherautóval, ahelyett, hogy küzdenénk ellene, és hogy lehetővé tegyük. A motor szövetségesként dolgozzon, amikor a gravitáció megállás nélkül tol. Ami másodlagos eszköznek tűnt, hirtelen a biztonság és az irányítás központi elemévé válik. De talán a legfontosabb, amit most megértünk, az az, hogy semmilyen technológia nem áll meg önmagában. A motorfék nem hoz döntéseket, nem értelmezi az időjárást, nem érzi a súlyt, és nem látja előre az utat. Mindez a vezetőtől függ. Helyesen használva erőteljes eszköz, amely csökkenti a kockázatokat és óvja a gépet. Helytelenül használva hamis biztonságérzetet kelthet. A különbség nem a rendszerben van, hanem abban a személyben, aki működteti, a tapasztalatában, a környezet olvasásában és a teherautó valós határainak tiszteletében. Miután mindezen végighaladtunk, a motorfék megszűnik elvont fogalom lenni, és kézzelfoghatóvá válik. Már nem csupán egy jellegzetes hang egy lejtőn, és nem csak egy újabb kar a fülkében. Ez az oka annak, hogy egy megrakott teherautó stabilan, ismételhető módon és biztonságosan tud leereszkedni. Azok közé a mérnöki megoldások közé tartozik, amelyek éppen azért maradnak észrevétlenek, mert túl jól végzik a dolgukat. És ez csak egy újabb példa. A nehéz teherautók világa tele van olyan rendszerekkel, amelyek egyszerűnek tűnnek egészen addig, amíg figyelmesen meg nem figyeljük őket. Mindegyik azért létezik, mert egy valós problémát old meg, amely gyakran láthatatlan annak, aki kívülről nézi.
Ha a motorfék működésének megértése akár csak egy pillanatra is megváltoztatta azt, ahogyan az utat látod, még rengeteg felfedezni való vár rád. Minden egyes mechanikai döntés mögött történet, logika és egy olyan ok áll, amelyet érdemes megismerni. Kövess minket és iratkozz fel, hogy tovább fedezhessük fel, hogyan működnek valójában azok a gépek, amelyek mozgatják a világot, és ne maradj le a következő videókról.